Budapesten nagyon kevés olyan partszakasz van, amit nem köveztek le, vagy nem rakpart. És attól, hogy ez a kavicsos föveny itt van, ez egy ilyen természetes rézsüt alkot, ami azt teszi lehetővé, hogy nagyon közel oda tudjunk menni a Dunához, és közvetlen kapcsolatunk legyen. Mellette ugye magának a partmenti növényzetnek is egy ilyen jó élettere tud lenni, amiatt ülhetünk itt most árnyékban, mert van itt ez a föveny. Egyébként meg egy ilyen napos, 40 fokos kövezett rézsűről néznénk, hogy elcsordogál mellettünk a folyó. Hát tök jó, hogy a sétány túloldalán vannak különböző helyek, de nem kapcsolódsz így a vízhez. Én akartam, hogy ez ennyire közel legyen. És ez nem csak nekem tetszett meg, hanem látjátok, hát most körülnéztek, és ez, hogyha jó idő van, akkor minden nap nagyjából így van, hogy jönnek az emberek, mert szeretnek itt ülni. A mai értelembe vett sportélet, illetve evezős élet a római parton a 20. század első évtizedeiben kezdődött. A vadevezősök találtak itt megfelelő helyszínt. Fontos az, hogy vadevezős, így nevezték azokat, akik nem sportszakosztályhoz csatlakozó sportolók voltak, hanem tulajdonképpen privát emberek, akik szabadidejük eltöltésében eveztek. A háború után még többen jöttek ide, a part adta lehetőségeket élvezni, hiszen akkor a háború után nagyon kevés lehetőség volt arra, hogy az emberek elutazzanak. A Balaton az még nem játszott, hiszen elérni se stráda, se autó nem állt rendelkezésre. Ide a budapestiek jártak ki, tehát a itteni budapesti városi emberek jöttek ide ki nyaralni. Egy hónapig is kivettek ilyen, hát ugyanúgy, mint volt az a Balatonnál, ugye, ahogy kiadták még az utolsó garást is, hát itt is nyugodtan lehet mondani, ugyanez volt, hogy a szobákat szobáztatva kiadtak egy-egy hónapra akár lakásokból szobákat, tehát nagyon sokan nyaraltak kint. Hétvégenként 30 000 ember kint volt, tehát sokkal többen, mint ma. A nagypapa csónakházában is kabinok voltak, tehát egy csomó kabin volt, közös WC zuhanyozóval, és itt kint voltak hetekig. Lehetett fürödni a Dunába addig, ameddig megépült a lakótelep, a Békási. Akkor annak nem volt csatornázva, hanem volt egy ilyen ülepítő, medencés valami, nem csatornázott valami, aminek a tiszta vizét beengedték a Dunába, tehát úgy mondom tiszta vizét, és hát azért nem lehetett fürdeni, azért, mert hát az fekáliás volt, tehát akármit lehet mondani. A Békási lakótelepen 60 000 ember él, hát azért ez nem mindegy. Fogták, kiraktak táblákat, hogy tilos a fürdés, hát nem nagyon közöltek itt akkor még semmit, hogy miért. És amióta megcsinálták most a másik oldalon a csatornázási műveket, átviszik oda a fölöttünk levő szennyvizet, tehát már a Duna sokkal tisztább, mint volt, azért lehet újra fürdeni elvileg, mert hát bemérték, hogy jó minőségű a víz. A 26 csónakház volt, hát a legtöbbet, nyugodtan mondtam, de a legtöbbet lebontották, effektíve lebontották, és maradt 5. Sok esetben azért zártak be csónakházakat, mert már nem voltak hajlandóak az árvíz után felújítani őket. De lehetne olyan csónakházat csinálni, amit azért nem kell felújítani, mert hogyha jön az árvíz, akkor felúszik az árral együtt. És utána leül a seggére, amikor vége van az árvíznek, és tehát nem horribilis összegekről beszélünk, egy ilyen fa szerkezetes csónakház, az felúszó esetben sem kerül, sokkal többet, csak alá kell rakni a légtartályokat. A probléma gyökere az, hogy miközben a nánási királyok útján van egy egyébként magasságilag már nem megfelelő elsőrendű védvonal, innentől kezdve a gát és a Duna közötti részt azt hullámtérnek apostrofálták, és erre a hullámtérre speciális építési szabályokat állapítottak meg, gyakorlatilag csak lábakra építve,
lehetett építkezni, és a probléma ott kezdődött, amikor ugye a 50-es, 60-as években előfordult árvizek után volt egy nagy csönd, és elfelejtették egyszerűen az emberek, hogy ez hullámtér. Soha még nem mértek a budapesti szakaszon, amióta a vízügyi mérés volt akkor árvizet, mint 2013-ban. Tehát, hogy azok a tulajdonosok, akik a privatizáció során hozzájutottak ezekhez az ártéri, hullámtéri telkekhez, azok elkezdtek kiabálni, hogy itt kell valami árvízi védelem. De ezt úgy gondolták, hogy ezt nem a saját telkükön kellene megvalósítani, hanem közpénzből és a köztelkén, vagyis a római parton. Ami egyébként szabályozásilag itt ez az egész sétány egy közpark. A szabályozás az a vicc, hogy ez ma is tökéletes. Tehát, hogyha itt mindenki szabályszerűen építkezne, akkor nem lenne semmi probléma az árvízzel sem. Amikor jön az árvíz, akkor ide kivonul az egész katasztrófavédelem, és egy éjszaka alatt föl szokott építeni a gát tetejére még egy gátat, mert hogy annyira magassághiányos a dolog. Igazából itt az lenne a feladat, hogy nem földgátban gondolkodni, hanem egy körülbelül 2 méter magas vasbeton támfallal el tudnánk érni azt a mérettartományt, ami már a mostani mértékadó árvíznek is megfelel, és jó esetben ez a gát egyben a telke kerítéseként is tudna funkcionálni. Amióta elkezdődött ez a mobilgáttal kapcsolatos cirkusz, éppen abból az okból kifolyólag, hogy demonstrálni akarta mind a főváros, mind a kerület, hogy ez a mobilgát nem azért épül, hogy a befektetőknek kedvezzenek, ezért építési moratóriumot rendelt el a hullámtér teljes területére. Na most ez időnként lejár. A meghosszabbítás és a moratórium lejárta között eltelt egy hét. Az alatt ez az építkezés engedélyt szerzett. Ide üdülő épületek építhetőek, lakóparkként hirdeti magát. Maximum egy ilyen telek 30%-ban építhető be. Olyan sűrűségben vannak itt a házak, nem hiszem el, hogy a 30% megvan. A teleknek azok a házai, amik a sétányra néznek, azok gyakorlatilag belógnak a teraszok majdnem a sétány fölé. Miközben itt egy 5 méteres előkertet minimum kellene hagyni. Egész egyszerűen nem értem, hogy ez az épület hogyan kaphatott engedélyt, és hogyan épülhet a szabályozási terv ellenében. A építésügyi szabályok Magyarországon rendkívül alacsony színvonalon szankcionálják az illegális építkezéseket, és ilyen ingatlan értéknél megéri a bírságot kifizetni. Először Milán dobsz egyet, jó? Utána Dénes még egyet. Hogy figyelj! Nagyon szép dobás! A Duna 10 országon át folyik, és minden országban lehet fürdeni a Dunában. Van strand Pozsonyban, van Bécsben, Belgrádban, de Budapesten nincs. Miközben ezt már évek óta meg lehet tenni Budapesten, mert már olyan a vízminőség, hogy ezt megengedi. Itt az 50-es években hatalmas fürdőzések voltak, már erre nincs engedély az egész pesti szakaszon, tehát nem lehet hivatalosan fürdeni, de az, hogyha kijelölt területeken az emberek fürdenek a Dunába, és az veszélytelen, és ezt az emberek élvezik, pláne az ingyen van, szerintem az tök jó, miért ne lehetne egy újabb olyan dolog, ami színesíti ennek a városnak a kínálatát. Reméljük, hogy jövőre megnyílik egy hivatalos strand itt Budapesten, mert igény az van rá, azt már látjuk, hogy tényleg mennyien mennek ki a Dunapartokra is, vagy bármilyen ilyen természetes részre Budapesten, és hogyha be lehet menni a vízbe, akkor az még egy plusz igény, és igazából a legnagyobb félelem ebből a stranddal, hogy túlterhelt lesz, és túlterhelté teszi a partot, de az biztos, hogy az emberek ezt nagyon szeretnék, és egy nagyon nagy dobás lenne ez Budapestnek is, hogy lenne egy természetes Dunaparti strandja. 1973 óta nem lehet fürdeni Budapesten a Dunába, és akkor most ez egy ilyen tesztnap, amikor ezt kipróbáljuk, hogy mégis milyen lehet. Duna vízminősége az elmúlt évtizedekben nagyon sokat javult, megszűntek a főbb ipari szennyezők, és a csatornázás mondhatni szinte teljes lett. Ám sajnos a gyakorlatban még mindig van jó pár befolyás, mint például ez is itt, ahol tisztítatlan szennyvíz kerül továbbra is a Dunába, és ezt úgy
trükközik, hogy hozzáadnak csapadékvizet, esővizet, és akkor elvileg nem számít szennyvíznek, de a gyakorlatban mégis csak látszik, hogy ez is egy szennyező, és ilyenkor ugye bakteriális szennyezés jut a Dunába, amit hogyha mondjuk lenyelünk, vagy a szánkba jut, akkor súlyos fertőzéseket okozhat. Én nem tudok róla, hogy lenne erre most rövid távon megoldásjavaslat. Most új képviselőtestület van, a 3. kerületben új fővárosvezetés van, lehet, hogy nekik kellene szegezni ezt a kérdést, hogy kívánják megoldani azt, hogy ne jusson folyamatosan szennyvíz a Dunába. A hullámtéri területen, ami hát nagyjából 150 telekről beszélünk, és ennek a 20%-a még mindig állami tulajdonban van, egyre csökkenő mértékben. Ezek között vannak bezárt csónakházak, és volt úttörőtáborok, volt vállalati üdülőknek a telkei, amiken el lehetne indítani egy olyan rehabilitációs folyamatot, ami a parthasználatnak azt a háttérinfrastruktúráját, ami a strandoláshoz, kerékpározáshoz, vendéglátáshoz kell, meg lehet teremteni. Nagyon sok budapesti gyereknek nincs hová mennie nyáron, és itt van ez a szerencsétlen római part, ahol megtanulhatna úszni, evezni, a folyóval lenne egy ugyanolyan kapcsolata, ami a mi generációnak még megadatott, és 2-3 generáció azóta kimaradt. A teljes infrastruktúrális romlásnak a megállítása, visszafordítása, tehát gyakorlatilag új korszerű nyaraló, lábakon álló vagy felúszó nyaraló építményeket kéne építeni, amik kiszolgálják azt, hogy itt gyerekek tudjanak lenni 1 hétig, 2 hétig. El kéne dönteni, hogy mit akarnak itt csinálni. Szóval az a baj, hogy nincs eldöntve igazán, hogy most ebből akarnak egy ilyen buli negyedet csinálni, vagy egy kicsit átmenni egy ilyen kultúráltabb valamiben, hogy a sportlétesítmények is egy kicsit magukhoz térjenek, ha egyáltalán van rá igény.